A második világháború előtt a 6-14 éves gyerekek a római katolikus fiúiskolában, a lévai zárdában, a református és az izraelita elemi iskolában és az állami polgári iskolában tanultak magyar nyelvet. A háború befejezése után bezártak minden magyar oktatási intézményt. Pred druhou svetovou vojnou sa 6 až 14-ročné deti učili v rímsko-katolíckej chlapčenskej škole, v budove levického kláštora, v budovách reformovanej a izraelickej národnej školy. Po skončení vojny sa zatvorili všetky národnostné inštitúcie. 1950. szeptember 1-e az újrakezdés napja. Ismét elindult a magyar nyelvű oktatás, melyet két intézménytípus biztosított. A nemzeti iskola és a középiskola. 1. septembra roku 1950 sa znovu otvorili brány pre žiakov maďarskej národnosti, aby sa mohli vzdelávať vo svojom materinskom jazyku. Vyučovalo sa dvoch typoch škôl, v národnej a strednej škole. Az első osztályt Kósa tanítóbácsi vezette. Az összevont második és harmadik osztály tanítónénie Roxer Irén volt. A negyedik és ötödik osztály tanítóbácsia Kanyar István igazgató. Triednym učiteľom prvého ročníka sa stal pán učiteľ Kóša. Druhý a tretí spojený ročník viedla Irén Roxer, štvrtý a piatý spojený ročník učil tedajší riaditeľ školy, pán István Kanyar. A másik iskolatípus, a középiskola, az 1950-51-es tanévben indult a mai szlovák gimnázium alaksorának két tantermében. Az intézmény munkáját két pedagógus biztosította. Veil Mária igazgató tanítónő és Halász Júlia. 1. septembra roku 1952 sa Národná škola presťahovala do budovy kasína. Pedagogický zbor sa rozšíril s Juliou Tóth, Šaroltou Huliák a Martou Meškou. Két év után a Nemzeti Iskolát az Zárdából az egykori úri kaszinó épületébe helyezték át. Az iskola pedagógusai ebben a tanévben Huliák Sarolta, Tóth Júlia, Kósa Béla és Meskó Márta. Az 1953. szeptember 1-én a Nemzeti Iskola, a középiskola egy intézményben, a 8 éves középiskolában egyesült, és a római katolikus fiúiskola épületében kapott helyet. Az igazgatója pár hónapig Kósa Béla, majd az iskolai év végéig újra Kanyar István lett. K 1. septembru 1953 sa Národná škola a Stredná škola spojili do 8-ročnej strednej školy a vyučovalo sa v katolíckej strednej škole. Vo vedení sa vystriedali riaditelia Béla Kósa a István Kanyar. 1962 nyarán újra költözött az iskola, a volt Zárda épületébe. Az iskola végre megfelelő körülmények közé került. 1964. szeptemberétől Varga István vette át az iskola vezetését. A tanulók száma fokozatosan növekedett. V roku 1962 sa škola presťahovala do budovy kláštora, kde mala zabezpečené vyhovujúce podmienky na zveladenie svojej činnosti. V roku 1964 sa riaditeľom stal István Varga. Az 1965-66-os tanévben már 527 tanuló látogatta az intézményt. Az 1968-ban ez a lendület megtört. Varga Istvánt koholt vádak alapján megfosztották igazgatói székétől, később több kollégájával együtt az iskolából el is bocsátották. Ezt követően az iskola vezetésével Tóth Júlia Lenkér bízták meg, aki korábban szlovák iskolában tanított. A tanulók létszáma ezután fokozatosan csökkent. Annak ellenére, hogy az elért eredmények országos hírűvé tették az iskolát. V školskom roku 1965-66 navštevovalo školu 527 žiakov.
V roku 1968 nastal zlom, riaditeľa odvolali z funkcie. Riaditeľkou bola vymenovaná Júlia Lenke-Toutová. V nasledujúcom období počet žiakov postupne klesal. A létszámcsökkenés 1977-ben újabb költözést eredményezett a barak épületébe. 1974-78-ban Vég Béla irányításával folyt a munka. A megalakulás 30. évfordulóját látványos keretek között ünnepelték 1980-ban. Sťahovanie do priestorov baraku bolo ďalšou príčinou poklesu počtu žiakov. V školskom roku 1977-78 funkciu riaditeľa prezval Béla Bík. 30. výročie školy v roku 1980 bolo dôstojne oslávené. 1982-ben újra költözött az iskola, ezúttal a Dopravná utcába. V septembri roku 1982 sa škola opäť sťahovala, tentoraz na ulicu Dopravnú. 1989-ben Újvári László lett az igazgató. Újra a fellendülés időszaka következett. Ebben az időszakban ünnepelték a 40. évfordulót, és először az intézmény történetében évkönyvet adtak ki. V roku 1989 sa stal novým riaditeľom László Újvári. Nastala doba rozvoja školy. Škola oslavovala 40. výročie a prvýkrát vo svojej histórii vydala ročenku. 1994. szeptember 1-től Szalai Pál vette át az igazgatói posztot. Az 50. évfordulóra nagyszabású ünnepséget szerveztek, melynek keretén belül az iskola felvette Juhász Gyula nevét. Od 1. septembra 1994 post riaditeľa zastával Pál Szalai. K 50. výročiu pripravili veľkolepú oslavu a z tej príležitosti prijala meno básníka Gyulu Juhása. 2001. szeptember 1-től Andruska Csilla az iskola igazgatónője. 2002-ben jogalanyivá vált az intézmény. Ekkor lehetőség nyílt arra, hogy az iskola elöregedett főépületét állami és városi támogatással újjávarázsoljuk. Az eredmény egy kívülbelül felújított, szép épület lett. Felszereltségében és technikai ellátottságában látványos fejlődés történt. Az iskola megkapta az étterem felügyeleti jogát is. Létrehoztunk egy többfunkciós sportpályát. Od 1. septembra 2001 riaditeľkou školy sa stala Čila Andruška. Tým, že v roku 2002 škola získala právnu subjektivitu, prešla viacerými zmenami. V technickej vybavenosti došlo k viditeľným zmenám. Do správy získala školskú jedáleň a kuchyňu. Podarilo sa nám vytvoriť aj multifunkčné športové ihrisko. Fenntartónk és a városi önkormányzat döntése értelmében 2008-ban újra költözni kényszerültünk. Most a Jeszenszky utcában egy volt szlovák iskola épületében kaptunk helyet. A nyári szünidő megfeszített munkával telt. Pedagógus, szülő, gyermek, iskolabarát, a város magyar szervezetei és intézményei azon dolgoztak, hogy szeptember 2-án megkezdődhessen a tanítás. A tanévkezdés után még nagyon sok munka várt ránk, és már ma is. Felújítottuk a tornatermet, műfüves, többfunkciós sportpályát építettünk, pályázat útján szépé varázsoltuk a bejárat melletti parkot. 4 épületben szennyvíz elvezető hálózatot cseréltünk. Na základe rozhodnutia Mestského zastupiteľstva sa škola opäť sťahovala. Miesto sme dostali v bývalej slovenskej základnej škole na ulici Jesenského. Pedagógovia, rodičia, žiaci, priatelia školy, zástupcovia maďarských organizácií a inštitúcií spoločnými sílami bojovali o to, aby sa 2. septembra mohol otvoriť školský rok. Po otvorení, ako aj teraz, nás čaká ešte mnoho úloh. Obnovili sme telocvičňu,
Vybudovali sme multifunkčné ihrisko. Vstup do areálu sme skrášlili vybudovaním parku. Vymenili sa v 4 budovách kanalizačný systém. A példaértékű összefogásból erőt merítve, bizakodva tekintünk a jövőbe. Príkladná spolupráca všetkých zainteresovaných nám dáva nádej na ďalšiu budúcnosť.